második alkalmás, sorry a csúszásért, meg remélem mindenki viszonylag kényelmesen le tudott ülni. A mai alkalommal egy kicsit gyakorlatisabb alkalom lesz, de meg fogjuk nézni, hogy mit át fogjuk ismételni a múlt órán vetteket, és az alapján elkezdünk egy kis alkalmazást építeni. Mielőtt a visszatekintésre térnénk, gyorsan indítsuk el a GitHubból a projektet, mert ez egy kicsit tart egy kis ideig neki, hogy elindítsa ezt az egészet. Ugye nem a saját gépeteken fogtok dolgozni technikailag, hanem egy virtuális gépen, amit a GitHub ad nekünk. Erre az URL-re kéne fölmenni. github.com/kirdev/ticketing API 2024 jelekkel. És akkor itt kell egy új CodeSpace-t nyitni. Ez a CodeSpace fog egy ilyen virtuális gépet elindítani a GitHubban. Itt a kódra rá kell kattintani, CodeSpaces, és Create CodeSpace on Master. ir_dev/ticketing_API 2024, és akkor CodeSpaces, Create CodeSpace on Master. És akkor egy ilyen felületnek el kell jelennie. Itt el fog kezdeni tölteni egész sokáig, úgyhogy addig visszatérek a dolgokra. Tehát előző alkalommal megnéztük, hogy így a web hogy is működik, mit csinál a backend, mit csinál a frontend, mik az alaparchitektúrák a kettő között. Megnéztük, hogy mi az a Node.js, illetve kicsit beszéltem arról, hogy milyen projektet fogunk építeni a következő alkalommal, illetve megmutattam a TypeScript nyelvnek az alapjait, és a Node.js webes rendszerekről is volt egy kevés szó, például az Express-ről, meg minimálisan Nest.js-ről. Ma lesz mélyebben szó Nest.js-ről, amivel fogjuk az alkalmazást építeni, illetve a Prisma lesz az adatbázis kapcsolatért felelős, erről is lesz sok szó ma, és akkor közösen fogunk a projektnek az alapfunkcióit implementálni. Attól függően, hogy meddig jutunk, a következő alkalommal vagy ezt folytatjuk, vagy egy kicsit ilyen haladóbb, meg extrásabb dolgokat, mint validáció, hibakezelés, autentikációt fogunk csinálni, de az is ilyen gyakorlati alkalom lesz. Akkor egy kis TypeScriptről. Ugye a TypeScript az a Node.js-nek egy kiterjesztése, tehát ugyanaz, mint a JavaScript, csak van egy extra dolog benne, amivel típusbiztos lesz a teljes nyelv. Látjuk, hogy például vannak ilyen interfészek, amivel egy tetszőlegesen bonyolult objektumra lehet típust adni, és azt így fixen leírni. És akkor itt látunk ugye egy ilyen interfész deklarálás, egy változót, ami ilyen interfészt vesz föl. Láttuk a függvényeket, hogyan lehet, kétféleképpen lehet függvényeket definiálni, a function kulcsszóval, illetve vannak a névtelen függvények, vagy lambda függvények, ahol egy ilyen nyilacska van a paraméterek és a függvény törzsek között. Ebből sokat fogunk szerintem ma is látni, vagy később biztosan. És akkor a másik fontos dolog volt még az aszinkronitás. Bizonyos műveletek ugye sokáig tartanak, mint például HTTP kérés hívásra, vagy esetleg adatbázis lekérdezés. Nem szeretnénk, hogy amíg erre vár az alkalmazásunk, hogy ezeknek a válasza megérkezzen, addig nem tudjon más műveleteket végezni. Ez a Node.js-ben alapból támogatva van ilyen promiszokkal, hogy ilyenkor tud más kérésre válaszolni. De hogyha nekünk mégis szükségünk van arra, hogy az adott függvény futása közben megválik az eredményt egy ilyen kérésnek, akkor ez az async await kulcsszó lesz, ami nekünk segíteni fog. Egy ilyen async függvényben ez a fetch users hívás, ez ugye itt most egy HTTP kérést végez el, ez sokáig fog tartani, de szeretnénk azt, hogy a user egy változóban már annak a kérésnek az eredménye érkezzen meg. Ilyenkor kell az await kulcsszót alkalmazni, ami megállítja ennek a függvénynek a futását egészen addig, amíg a fetch users be nem fejeződik, és utána megy tovább ennek a függvénynek a futása. Fontos, hogy ilyenkor maga a JavaScript vagy a TypeScript nem áll és várakozik ott, hanem addig más kéréseket tud teljesíteni. Akkor mit fogunk a következő alkalommal építeni? Egy ilyen ticketing rendszert, ami igazából a Kirdevnek egy ilyen hibakezelő alkalmazása lehetne, ahol a felhasználóink tudnak felvenni hibákat
amik mondjuk, mit tudom én, a kondiszájton van egy bug, akkor ezt itt felveszik ide. Hasonlók. 3 ilyen fő entitásunk lesz, a label, a ticket és a board. Itt entitás alatt azt értem, az a 3 dolog, ami így megjelenik, mint egy erőforrása az alkalmazásunkban. Ugye lesz az a tábla, hogy amilyen táblára fel lehet venni a hibajegyeket. Ez például a kérdés esetében lehetne mondjuk egy oldal, mint a Consisite, vagy a KupaWeb, vagy ilyesmi. A ticket az maga a hibajegy, hogy milyen hiba vagy milyen feature request van az adott alkalmazáshoz. A label pedig egy címke, amit mondjuk, hogy bug, vagy feature request, vagy ilyesmi egy adott hibajegyre lesz ennek értelme. És akkor itt már egy ilyen kis adatbázis sémaféleséget is felrajzoltam, hogy milyen kapcsolatok lesznek az adott entitások között. Remélem azért egy kevés sémár hallottak ki az adatbázisokról, mert ezek hogyan működnek. Ugye relációs adatbázis fogunk használni, azaz a relációk között kapcsolatok lesznek. Ez itt a szintaxis azt jelenti, hogy minden hibajegynek egyetlen egy táblája lesz, tehát hogy egy hibajegy csak mondjuk a Consisite-hoz tartozik, de egy táblának sok hibajegye lehet, tehát egy Consisite-hoz végtelen hibajegyet fel lehet venni. Ezzel szemben a címke és a hibajegy között a kapcsolat az many-to-many, azaz egy hibajegyhez sok címke lehet, és egy címkéhez sok hibajegy tartozhat. Vagy hát igazából egy címke sok hibajegyen rajta lehet. Csak a tech-stack pedig az, hogy milyen technológiákat fogunk használni, egy PostgreSQL relációs adatbázis lesz, és a webszerverünk, amit igazából ezt fogjuk mi kódolni, ez TypeScript-ben, Nest.js keretrendszerrel, Node.js alapokon fog futni. Prisma könyvtárt fogjuk használni az adatbázis kapcsolathoz, és egy ilyen REST API-t fogunk publikálni, ez egy ilyen interface, ahol megmondjuk, hogy milyen adatokat lehet lekérni az oldaltól, és milyen műveleteket lehet végezni az adatokon. És akkor a React tanfolyamon fogjátok majd ennek az alkalmazásnak a kliens részét megvalósítani React-tel és TypeScript-tel. A következő alkalom végén kicsit volt szó a nódos webes keretrendszerekről. Az egyik volt az Express, amit így mélyebb, hát tudatosan mélyenben, de az előző alkalomhoz képest egész mélyen megnéztünk, hogy ez hogy is működik. De látjuk, hogy azért voltak problémák, vagy nagy részét inkább csak mondtam, hogy milyen problémák vannak vele. Például, hogy TypeScript támogatása az nagyon gyér, illetve nehezen skálázódik, tehát leginkább úgy nehezen skálázódik, hogy a kód komplexitása egyre nagyobb lesz, és egyre érthetetlenebb lesz a kód, minél nagyobb a projekt. Ezért mi a kérdevnél már nagyon ritkán használunk Express-t, hanem a Nest.js-t használjuk, aminek bejutott TypeScript támogatása van, és egyébként Express használ, tehát hogy a háttérben igazából Express fog futni, csak arra egy plusz abstrakciós szintet csináltak a fejlesztők. Tök jó dokumentációja van, és a többiről majd még lesz szó. Ez bármi kérdés? Jó. Akkor a közös kódolás során lesz egy ilyen kis segítség nektek, hogyha véletlenül alapból én itt írni fogom a kódot, és az a legjobb, hogyha ti ezt követitek, és ti is utánam csináljátok. De hogyha esetleg valami közben jönne, és valahogy nektek nem úgy működik, mint ahogy működnie kéne, vagy hasonló, és elakadtok, akkor lesz lehetőség arra, hogy utolérjetek engem. Alapból így a GitHub repóban a masterről fogunk indulni, itt a projektnek a kezdő kódja ott meg lesz, és onnan fogunk közösen elkezdeni kódolni. És hogyha elérjük egy bizonyos szintet, akkor én azt fogom mondani, hogy most van az első fejezetnek a vége, és hogyha akkor éppen nektek nem úgy működik a kód, mint ahogy nekem, de szeretnétek velem követni tovább a dolgot, és nem azt az egy bugot fixálgatni, akkor lesz lehetőség arra, hogy csináltak egy commitot, ezt megtudom, hogyan kell csinálni, azaz az akkori változtatásaitokat elmentitek egy adott pontban, és utána át tudtok ugrani egy ilyen másik branchre, chapter 0102 akármi, ahol az elő van készítve ugyanaz a kód, amit én is írtam. Tehát, hogyha átálltok arra a branchre, akkor meg fog változni a projektben a teljes kód arra, ahol éppen tartani kell. És akkor onnan tudjátok folytatni, és esetleg később, hogyha érdekel, hogy mi volt a probléma, akkor vissza tudtak menni a régebbi megoldásotokra, és megkeresni a hibát. Lesz majd szintén első alkalommal mutatni fogom, hogy ez hogyan van. Jó, és akkor álljunk is neki. Remélhetőleg a másik ablakban ez a CodeSpace ez betöltött. Igazából egy Visual Studio kódot láttok a böngészőben, de nem a böngészőben fut maga
vagy nem ott fog majd futni a szerver, hanem ez egy virtuális gép, egy Linux virtuális gép egyébként, de az nem különösebben fontos. Alapból pár extension bele lett telepítve, elméletileg most annyira nem megyek bele, és akkor igazából itt látunk már egy csomó fájlt, ezek hogy kerültek ide. Egyik nagy előnye a NES-nek, hogy van egy ilyen command line interfésze, az egy parancsori eszköze, amivel lehet kódot generálni. Így például ezzel lehet egy új projektet elindítani. Tehát egy üres projektet legenerálni igazából. Ez a Nest CLI szintén fel van telepítve ebbe a virtuális gépbe egyébként, és ezzel a Nest New parancsal lehet egy új projektet létrehozni. Ezt most nektek nem kell megcsinálni, ez már itt megtörtént. Az itt látható fájlok azok ennek a Nest New parancsnak a kimenete. Igazából, hogy ez az, ami az alapja egy ilyen nestes projektnek. És akkor most gyorsan átnéznénk, hogy körülbelül milyen fájlok vannak itt. Tudom, hogy lesz ez látható majd. Lesz pár fájl, amiről már hallottak, és amiről már beszéltem, azokat megmutatom. Lesz, ami most nem annyira fontos, azokat át fogjuk ugorni. Igen. Itt az zöld pótgomb, Code Spaces, Fill és Create Code Space a Master. Jó, és akkor ugye ez az NPM-nél volt, ez az NPM Package Manager, amivel különböző könyvtárakat le lehet tölteni. Ez ugye a Package JSON-nal működik. Ha nézzük a Package JSON-unkat, akkor itt azt fogjuk látni, hogy van egy csomó script definiálva. Például a start dev-vel tudjuk majd elindítani fejlesztői módba, azaz, hogyha valamit változtatunk a kódon, akkor automatikusan újra fogja indítani ezzel a szervert. És akkor itt vannak a dependenciák, az a függősége a projektnek, hogy miért használ a Nest.js. Láthatjátok, hogy a Nest.js-nek van vagy 5-6 könyvtára. Ez így akkora package igazából, hogy több részre szét van bontva, hogy ne kelljen egy kis projektbe is mindent behúzni, de itt most elég sok mindenből van húzva. Ami látszik itt Nest.js Platform Express. Nest.js akár más keretrendszerekkel is tud működni, de most itt Express-szel fog működni. Ennek a könyvtárnak a része az Express is. És ugye itt látjuk, TypeScript is benne van a projektben, meg egyéb dolgok, ami most nem annyira fontos. Ami egész fontos, hogy a TS-config, ez ugye a TypeScript-nek a bekonfigurációját, de most szintén nem fogjuk jobban belenézni, de ezt is így megkaptuk alapból a TypeScript támogatást. A parancsok Markdown file, ez majd érdekes lehet, ez nem a forrás része. Markdown az egy ilyen szöveges file. Ebben majd parancsokat, amiket ki kell adni a tanfolyam során, azok itt vannak, igazából elő leírva, meg majd egy dolgot, azt majd be kell másolni egy helyre. Úgyhogy ez nem baj, hogy meg van nyitva, vagy tere emlékeztek. És akkor igazából a tényleges, ugye itt van a NodeMuse mappa, ebben az összes dependencia letöltve, ez amúgy itt most óriás egy ilyen nestes projekt keretében, úgyhogy most ezt nem kell benézni, és az SRC-ben lesz igazából valójában a kód, ami a tényleges forráskódja lesz a szerverünknek. A main.ts lesz a belépési pontja az alkalmazásnak. Itt igazából túl sok minden nem történik, egy bootstrap nevű függvény hívódik meg, abban pedig nestfactory.create appmodule, és await app, hiszen 3000, igazából annyit jelent, hogy elindítja ezt az appunkat, a 3000-es porton fog figyelni a kérésekre. Igazából azt nem indítsuk is el, és nézzük meg, hogy mi ez. Indítani, mutattam előbb azt a parancsot, de talán még egyszerűbb az F5-öt megnyomjátok, amikor a VS Code-ban vagytok, és el fog indulni debug módban. Írt pár dolgot, és ez elvileg végén egy ilyen zöld dolognak meg kell jelenni, ott írja, hogy milyen útvonalak elérhetőek, és hogy fut a szerver. Ez fontos, amit megjelenik a VS Code-nak, vagy a CodeSpace-nek ez a felugró ablakja, az OpenIN browserre menjetek rá. Ez a szerver most nem a ti saját gépeteken megy, ezért nem a localhost 3000-en fogjátok elérni a szervert, hanem egy ilyen furcsa URL-en, ami mindenkinek más, mint mindenkinek más, tehát ne ezt írjátok be, ami nekem van, meg nem is lenne könnyű ezt beírni. De elvileg nektek is feljött ez a kis felugró ablak, és akkor azon meg tudjátok nyitni. És ez a szerver egyére most annyit csinál, hogy válaszol, hogy Hello World a fő útvonalon. Ha nem lenne meg az URL, akkor itt a portsnál
ez a forward id address, erre tudtak rámenni, ez lesz az, ami legalábbis remélem. Igen, ez az, ami, ahol látjátok a Hello World. De akkor nézzük meg azt, hogy honnan jön ez a Hello World. Ugye itt ebben a main.ts-ben nincsen semmilyen Hello World-hez kapcsolódó dolog. Ezek majd nem itt lesznek, hanem a controllerek lesznek azok a fájlok, ahol ha jön egy HTTP kérés a szerverünk felé, akkor az először valamelyik kontrollerben fog beérkezni. Itt is jelent az, hogy controller. Controller a Nest-ben egy különleges osztály lesz igazából. Látjátok, itt egy class van definiálva, amin egy ilyen úgynevezett dekorátor, controller dekorátor van rárakva. Ezek a dekorátorok nagyon gyakran lesznek majd itt a Nest.js-ben. Ebben most a működésével nem kell kényesen belemenni, a lényeg keretrendszer része és egy csomó konfigurációt megold nekünk. Igen, és akkor itt ennek a controllernek a paraméterével lehet megadni azt, hogy milyen útvonalon figyeljen ez a controller. Most itt nincsen meg itt beírva semmi, az azt jelenti, hogy default a per útvonalon figyel ez az app controller, ezt nem kell beleírni igazából, ez csak így látványosabb. Ja igen, hogyha a debug módban így fut tovább a szerver, akkor bármikor leöntitek a fájlt, akkor újra fogja nyitani a szervert, és újra fordítja a fájlokat, és akkor már a legfrissebb verziót látjátok. Azért is szól itt mindig. Szóval ezt nem kell igazából beleírni. És akkor egy controllerben van egy konstruktor, majd visszatérünk, illetve vannak metódusok, mint ez a getHello, és ezek a metódusok lesznek ténylegesen a végpontok, azaz, hogy itt lesz definiálva, hogy milyen műveleteket lehet végezni az alkalmazáson. Szintén egy dekorátorral kell azt jelezni, hogy milyen HTTP típusú ez a végpont. Itt a kukac get az nyilván szerint egy get request lesz, megint nincsen paraméter, tehát ez a per jelenti igazából. Szóval, hogyha bejön az alkalmazásunk alapú URL-je, tehát erre az URL-re egy kérés, akkor azt ebben a metódusban fog lefutni. És hogy mi az abszolút majd vissza fogunk térni, de a lényeg, hogy tovább hív egy getHello-ba, control kattintással tudunk így átmenni a másik fájlra, de ez az app service-be fog menni. Itt is van egy getHello függvény, ami visszaírja ezt a hello world stringet. Akkor igazából most ennyit tud az alkalmazásunk, hogy az alapútvonalra válaszol egy hello world-del, ha itt most beírunk bármi mást, akkor arra egy 404-es hibaüzenetet fogunk kapni. A Nest már alapból ezt is kicsit megformázott, itt már egy JSON jön vissza igazából. Jó, és akkor egy kis ilyen, hát nem is tudom, gyakorlások nevezhetjük, azzal fogunk kezdeni. Így ezt a hello world-öt kibővítjük, csak hogy megismerjük, hogyan vannak a paraméterkezelések ebbe a Nest.js-ben. Az app-ben vegyünk fel egy másik függvényt, legyen mondjuk get personalized hello, ami kap két paramétert, lesz először egy name, ami string, és egy day, ami szintén string típusú, és fog visszaadni a függvény. Most ez a függvény definiálás az kicsit más, mint amit előző alkalommal mondtam. Itt most egy osztályon belül egy metódust definiálunk, illetve a function keyword nem kell meg a nyilacska se. És ez a függvény annyival fog többet csinálni az előzőnél, hogy egy ilyen string template fog visszaadni, tehát az Alvier 7-tel csináltam ezt a fulat idézőjelet, nem tudom, hogy látszik messziről a kód. Hogyan? Ja. Meg a pillanatot teljes lételmust Az jogos. Jó, és akkor tehát ilyen AltGr 7-tel csináltak ezt a fura idézőjelet, és ebben simán értek, akkor ez szintén egy string, de dollár kapcsolatzárójelen lehet ilyen curly bracketet írni. Tehát szóval ezzel lehet ide változókat beleírni. Tehát mondjuk az lesz, hogy hello name, have a nice day. És kell neki egy. Ugye a pontos verzió az JavaScript-ben teljesen opcionális amúgy. Itt most bent van egy ilyen prettier nevű formázott könyvtár, ami mindig kérni fogja a pontos verziót, mert nem állítottam ki, pedig én sem szeretem.
Ez a függvény fog csinálni, kap két paramétert, és az a két paramétert beleírja a stringbe igazából, és ezt visszaadja. De akkor ezt most valahogy meg kéne hívni úgy, hogy ezzel a felhasználó adatai kerüljenek be ebbe a függvényben. Nyilván nem a tényleges felhasználó adatai, mert most még autentikáció, meg ilyesmi nem lesz, csak annyi, hogy amit a felhasználó megad az URL-ben. Ugye láttuk, hogy a kétféle képen lehet paramétert adni egy HTTP kérésnek, egy GET kérésnek legalábbis. Ezeket fogjuk most megnézni. A controllerben fölveszünk egy másik metódust, az is legyen mondjuk get personalized hello. És akkor erre rá fogunk tenni egy ilyen dekorátort, mint ott fölötte is, kukac get. Megadjuk, mondjuk, hogy per hello útvonal lesz ez elérhető. És lesz még utána egy útvonal paraméter, name. A kettős pont name, az azt jelenti, hogy ami oda az utána perje után jön, az így paraméterként lesz értelmezve. És akkor szeretnénk, hogy ez az értékhez mi így pass-tree-ben hozzáférjünk. Az először is föl kell venni ezt paraméterként a függvénybe. Majd erre a paraméterre is kelleni fog egy dekorátor. Kukac param. Hogyha ezt beírjátok, akkor elvileg fel fogja hozni ezt a VS Code, és ezt a nestjs.common-ból kéne importálni, azaz, hogyha itt álltok a paramon, és egy bot nyomtok, akkor ezt automatikusan megcsinálja. És nem nincsenek ilyen függvények. Hogyha mégse importálta volna be, és egy alá van húzva pirossal, akkor egy is írja, hogy quick fix. Ott lehet update import from nestjs common lesz szükségünk. És ennek meg kell adni, hogy melyik paramétert tegyük be ebbe a változóba. Ez a name lesz ugye megint. Az a fontos, hogy ez a két name, ennek itt ugyanannak kell lennie. Igazából bármi más is lehetne, az tök mindegy, de sokkal egyszerűbb lesz a dolgunk, hogyha itt is német írunk. És akkor a másik paraméter típus, az pedig a query paraméter lesz. Fölveszik ezt a DI paramétert is, és azt meg azt szeretnénk, hogy ez pedig egy query paraméter legyen, azaz a pukat query-t fogjuk használni. Ugye ugyan SJS common-ból kell importálni. Nem működik az autóformázás, ez eddig működött benne. Hát. Még format van save to. What? Na mindegy. Nem tudom nektek. Ja, hogy azért nem, mert ez szarul van. Oké, és akkor a függvénybe annyit fogunk írni. SJS Common-ból, oké. És akkor a függvény törzsébe meg fogjuk hívni ez a részének azt a függvényt, amit írtunk, és azt return-eljük, tehát return this.opservice get personalized hello, és átvegy paramétert. Nem formázza meg. Nem tudom nektek, hogyha ti lementitek a fájlt, akkor történik formázás akkor csak nálam. Te most abba. Ez lenne a függvény. Tehát két HTTP paraméter lesz ezen a végponton igazából. Szóval mindjárt meg is nézzük, hogy ez hogyan működik. Egy name, ez egy útvonal paraméter lesz, és a DI pedig a query paraméter, és ezzel a két dekorátorral tudjuk ezzel így elkérni a Nest, hogy ezek, ami jön HTTP paraméterként, azt mi kérjük a TypeScript kódunkba, és ebbe a name és DI paraméterbe fognak belekerülni ennek az értéke, és akkor ezt onnan már úgy tudjuk használni, mint bármilyen más programozási nyelvben,
továbbadjuk egy másik függvénynek, az pedig ki fog írni valamit. Nem tudom, a többségnek talán megvan, és akkor most, ha még fut a szerver, akkor meg tudjuk nézni. Váltani. Visszaállunk ide, és akkor azt mondtuk, hogy per hello, és per mondjuk Samu-ra megyünk, akkor ki fogja írni, hogy hello Samu, have a nice undefined. Ugye csak az egyik paramétert adtam meg, a másikat nem, annak az értéke most még undefined. A query paramétert pedig úgy tudjuk megadni, hogy kérdőjel, utána kell felsorolni ezt a paraméter nevét, az day, és ez egyenlő Thursday. Az a baj, a felső részben nem tudok, de... Ó. Ugye ezt az első részét az órának aztán nézzétek, az nektek más lesz. A második része az érdekes, a hello per Samu. Nyilván tök mindegy, mit írtak a Samu meg a Thursday helyére, amit oda írtak, az fog a válaszban megjelenni. Megyek inkább kódra. Jó, igazából, hogyha ez nyilván csak egy ilyen kis példa volt, hogy hogyan működnek a HTTP paraméterek, ez nyilván a rendes alkalmazásoknak nem lesz a része ez a kód. Szóval, ha ez nincs meg, az nem a világ vége, de alapvetően itt lesz az a chapter ennek a véget, az első fejezet. Úgyhogy ha most nektek ez így még nem működik, tehát még nem valami nem okés, akkor csináltok olyan, amit én fogok csinálni. Egyébként, hogyha működik, akkor igazából itt nincsen semmi dolgotok. Hogyha erre a source control cuccra mentek a bal oldalon, itt látjátok, hogy milyen változtatásokat csináltatok a projektben, elkezdtétek, és igazából ugye az lenne a cél, hogyha most valakinek nem működik ez, akkor egy branch-váltással tudná átmenni a működő kódra, de ahhoz, hogy egy branch-et váltsunk itten, hogyha éppen van valamilyen módosításunk, akkor ez problémákat tud okozni. Úgyhogy ezért a jelenlegi módosításokat el szeretnénk menteni. Ezt egy ilyen commit-tal lehet, amihez nem kell itt most VS Code-ban parancsokat megadni, hanem csak itt lehet egy szép UI-on, de beírjuk, hogy mit csináltunk, igazából most teljesen mit írunk ide, és a commitről rámegyünk. Meg fogja kérdezni, hogy mit szeretnénk commitálni, mert azt ki kell választani, hogy melyen fájlok legyenek benne a commitba. És mondjuk az, hogy always, ami azt jelenti, hogy mindig az összes változást commitolni fogja, ez itt most nekünk teljesen jó lesz. És akkor ezen a lokális, virtuális gépen el lettek mentve ezek a változtatások, de hogyha ugye a GitHub azt hiszem 30 nap után meg fogja ölni ezt a virtuális gépet, tehát utána nem lesz hozzáférésétek, esetleg utána is szeretnétek ezzel foglalkozni, akkor a publish branch-el tudjátok ezt a felhőben igazából elmenteni. Kettő dolgot fog felajánlani. Az egyik az, hogy hova mentse ezt az egész dolgot. Az upstream, ez a GitHubnek a repozitória. Ezt nem fogja nektek engedni ide push-tok, mert ehhez nincs hozzáférésetek még. Viszont a másik, ez a saját GitHub fiókotokban létrehozza egy másra, tehát a jelenlegi repozitorinak, és abba menti el. Tehát ezt választátok ki. És akkor oda föl lett most pusolva ez a változás, és most nincsen változás a projektben, de nyilván amit eddig csináltak, az továbbra is megvan. Ilyenkor lehet átváltani a másik branchre, ez pedig itt a bal alsó sarokban, a CodeSpace neve mellett van a master, erre kattintotok, akkor itt tudjátok kiválasztani a branchet, és ha egyre rámentek, akkor változtat át arra, és ha mindent jól csináltam, akkor kb. Pont ugyanez, mint eddig, de lehet, hogy még nem teljesen, de elvileg valódi változás nem lesz. Nem tudom, hogy sikerült ezt követni, vagy van valami kérdés az eddigiekhez. A bal alsó sarokban van egy ilyen kis mastert írott valószínűleg nektek a zöld cucc mellett, és arra rákattintasz, akkor itt sorolja fel a brancheket, és az upstream chapter egyet kell kiválasztani.
Jó, akkor most itt arról fogok beszélni, itt láttuk sokat ezt láttuk controller, meg service, meg ilyenek, de hogy ez mi is igazából. Vagyis először is még így a dependency injectionről, ami egy ilyen bonyolultabb opció, ezt nagyon szereti használni. Ez igazából azért annyi a lényege, hogy ilyen nagyobb alkalmazásokban ne kelljen soha példányosítani egy adott osztályt, tehát egy bizonyos osztályt ne kelljen példányosítani, hanem azt igazából paraméterként kapja egy osztály. Ez mondjuk majd sok lesz ilyen, hogy egy controller használ egy service objektumot, és nem szeret a konkrét implementációtól függően igazából a controller service-nek. Hát, még például a tesztelésnél nagyon jó lesz, hogyha ki tudjuk cserélni a service implementációt egy olyanra, ami mondjuk nem az adatbázist hívja meg, hanem csak valami adatot simán visszaad. A dependency injection igazából ezt most még nem kell ebben érteni, és ez kicsit ilyen mágikusan a netben, hiszen helyeket csinál gyakorlatilag mint az lesz, amit igazából fontos. Például látjuk a controllerben, van egy konstruktor, ami paraméterként kap egy app-service-t, majd a konstruktorban semmi nem történik, és később ezt az app-service ezt tudjuk használni, mint egy objektum. Az, hogy a konstruktor történetben semmi nem történik, ez JavaScript specifikus dolog, az itt felvett változók, azok automatikusan tagváltozók lesznek, és amit a Nest csinál, az igazából az, hogy az app-service-től háttérben példányosítja, és azt a példányt fogja, mindig biztosítja azt az app controllernek, hogy egy app service-ot mindig lesz, amire tud használni, és ezzel nekünk ennél komolyabban igazából nem kell foglalkozni. Majd még ezt egy kicsit erre vissza fogunk térni. De akkor ami fontosabb, ugye a Nest alkalmasnak a struktúrája, látjuk ezeket a controller service-nek hasonlókat. A Nestnek előnye, hogy meghatározza legalább azt, hogy van a pályánkat a projekten belül. Az nagy projekteknél nagyon fontos lesz. Igazából úgy van kitalálva, hogy minden egyes ilyen entitáshoz, vagy nagyobb részéhez a projektünknek lesz egy úgynevezett resource, ami legalább három fájlt fog tartalmazni, egy controllert, egy service-t, egy vagy több service-t, illetve egy modult. A controller lesz az, ugye, amit már láttunk, ami a HTTP kéréseket fogadja és a végpontokat definiálja, de minden komolyabb műveletre tovább fog hívni egy adott service-be, és abból lesz a tényleges adatbázis hívás, illetve az ügylet logika az inkább ott lesz megtartva. A module file az pedig, majd látjuk, abban valódi kód nem lesz, az igazából csak ilyen konfiguráció, amivel majd össze lehet kötni a különböző resource-okat. És akkor most a mi esetünkben ugye lesz ticket, label meg board, majd minden háromhoz lesz egy ilyen resource. Ugye a resource csak egy mappa igazából, ezen belül lesz mindegyikhez controller és service file, nekünk most egyszerű lesz az alkalmazás, tehát mindegyikhez egy service file bőven elég lesz. És itt most nincsenek a modulok rajta, de mindegyikhez egy modul is lesz majd. Jó, és ezt most úgy nézzük meg, hogy megint használjuk a Nest CLI-t, ezt a Command Line interface-t, ugyanis ezzel lehet generálni ilyen resource-okat. Most ugye látjuk az SRC-ben, csak ez app controller, app module, app service van, ezek így az alap controller service, de szeretnénk mi ennél specifikusabbat csinálni a saját dolgainkhoz. Mondjuk szeretnénk egy ticket controllert, meg egy ticket service-t, ami egy adott hibajegynek a dolgait fogja kezelni. Ehhez nyitunk egy terminált, amit terminál, new terminál. Ezzel itt megjelenik egy ilyen, az ugyanis a virtuális gépünkben, ami egy Linux gép a terminál, de igazából teljesen mindezek nódos kommandok lesznek, tehát ez Windowson is pont így működne. És annyit kell beírni, hogy nest g, azaz generate, res, tehát res, mint resource, és tickets. Többet számoztatok én ezeket. Mit írt ide? Érdekes dolgok történnek. És ha ezt kiadjuk, ezt generate resource tickets, akkor megkérdezi egy ilyet, restapit akarunk építeni, úgyhogy restapit választjuk ki és enter. És szeretnénk, hogy generáljon CRUD entry pointokat, ez egy y-t kell adni neki,
és generált egy csomó minden nekünk. Le is írja, hogy miket, de meg is mutatom. Úristen, nekem aztán érdekes dolog történt, ezt inkább kitörlöm. És úgy csinálom. Ugye, mivel ez most a hálózaton csatlakozunk a virtuális géphez, néha a gépelés is tűnik elcsúszik, és más gépelve, mint amit kiír nekem. Tehát most már tényleg Tickets lesz a neve, és akkor egy Tickets mappa jön létre. Ebben lesznek DTO meg Entities mappák, ezekre majd következő alkalommal fogunk visszatérni. De a lényeg, hogy létrejött egy Ticket controller, egy Ticket modul, és egy Ticket service. Megnézzük ezt a Ticket modult mondjuk. Ebben szintén egy osztály van létrehozva, egy modul dekorátor van rajta, és igazából itt csak az van definiálva, hogy milyen kontrollerei vannak ennek a modulnak, és milyen szervizei. Ezzel nem kell igazából semmit csinálnunk egyelőre. Megnézzük a kontrollert, akkor itt már azt látjuk, hogy ugye ez most tickets controller, tehát a per tickets útvonalakra fog figyelni ez az adott controller. Látjuk megint a konstruktorban a ticket service föl van véve dependenciának, és alapból generált 5-6 végpontot, amik így az alapműveletek az adott resource-on, mint például egy create, egy post requestre létrehoz egy ticketet, get find, a sima getre csak visszaadja az összes ticketet, get ID-ra az egy ticketet, fetch lesz az update, a delete pedig a törlés. És igazából mindegyik műveletnél tovább fog hívni a service-be. Úgyhogy nézzük meg, mi van a ticket service-be, mert most így úgy tűnik, mintha már igazából kész lenne az egész dolog, a műveletek megvannak. Láthatjuk, hogy a service-be meg semmi nincsen, ezek mind stringet adnak vissza. Nyilván ez így nem fog semmit érni. De ugye akkor ahhoz, hogy itt nyilván a create metódusban el kell menteni az adatbázisba egy új hibajegyet, ugye ehhez szükségünk lesz egy adatbázisra. Ez a következő lépés, hogy ezt megnézzük, hogy ez hogyan van. Ez másik. Ez a Nest felépítéséhez kérdés esetleg. Ha nincs, akkor megnézzük ezt a prizmát. Először is ugye egy PostgreSQL adatbázist fogunk használni, erről nem kell sok mindent tudni, csak annyit, hogy relációs adatbázis, tehát amivel esetleg érettségi vagy ilyen helyeken találkozhatatok. Amikor ez a CodeSpace elindult ebbe a virtuális gépbe, egy PostgreSQL szerver is elindult, ez be volt konfigurálva. Ezt nem feltétlenül különösebben látni, annyit kell tenni, az 5432-es porton fut egy adatbázis szerver, és ehhez fogunk majd csatlakozni. De nem így közvetlen fogunk így csatlakozni, hanem ezt a Prisma keretrendszert fogjuk használni, vagyis inkább könyvtár, ami egy ORM, azaz Object Relational Mapping könyvtár. Ennek az a lényege, hogy igazából helyettünk kezeli egyrészt nyitja a kapcsolatot és zárja a kapcsolatot az adatbázissal, másrészt a lekérdezéseket is ő fogja valójában végrehajtani. Nem kell nekünk SQL parancsokat írni, hanem a saját szintaxisával TypeScript függvényeket fogunk hívni, amivel ugyanazokat a akár bonyolult lekérdezéseket meg tudjuk tenni, mint SQL-lel is, viszont egy sokkal barátibb szintaxissal szerintem, másrészt teljesen típusbiztosan, tehát a TypeScript előnyei ezek nekünk mindig itt lesznek. Nem különösebben. Nyilván valamilyen szinten igen, tehát például az, hogy a konkrét milyen SQL fut le, arra nincsen pontos rálátás, vagy nem tudom dönteni, milyen SQL-t futtat le, de ez a legtöbb esetben nem hanem az a nyers SQL-t futtatni igazából. Valamilyen szinten biztos, hogy levesz belőle, de szerintem hogy sokkal barátibb a kezelés. És igazából nem csak adatbázisokat lehet, hanem igazából bármilyen nagy relációs adatbázist támogat, sőt, hogy MongoDB-t is, bár ezt egy kicsit furán. És jó, hogy így az adatbázis kezelő rendszerek közötti különbségeket rejti előlünk, ezzel nekünk nem kell különösebben foglalkoznunk. Illetve majd a migráció kezelésről is lesz szó. Igen, ezről majd visszatérünk inkább. És akkor itt látszik ez az adatbázisnak a sémáját, amit szeretnénk megvalósítani, és
A CRUD műveletek, ez csak egy ilyen felírtam, ezt sokszor szoktuk használni, create, read, update, delete. Ez alap 4 művelet, amit általában minden entitáson szoktunk támogatni, hogy egy alkalmazás jól működjön. Illetve itt linkeken vannak dokumentációk, a Nest.js-nek nagyon jó támogatás van a Prismához, tehát ez a kettő ez így nagyon jó összhangban van, és nagyon jól dolgoznak együtt. De ugye akkor, ahol legyen egy ilyen tényleges hiba, egy kezelő rendszerünk, ehhez először is el kell dönteni, hogy hogyan fogjuk tárolni az adatbázisban. És a Prisma esetében mi fogjuk azt kódból generálni, hogy milyen táblák jöjjenek létre az adatbázisban. De ehhez először is fel kell telepíteni egy-két könyvtárat, például a Prismát, azok most nincsenek még benne. Tehát megint egy terminált kell nyitni. Itt kell először is egy npm i prisma -- save -- dev. Ezzel a Prisma nevű könyvtárat telepítjük az adott projektbe, és fejlesztői dependenciaként, tehát a végső buildben ez nem lesz benne, de ez igazából nagyjából részkérdés, de ha ez megvan, akkor lesz még egy npm i SJS -- Prisma, ez pedig egy ilyen third-party library, ami a SJS Prisma összekötetést egy kicsit javítja, majd később látni fogjuk, hogy ez miért jó. És letölti. És akkor még egy parancsunk van, ez pedig az npx prisma init lesz. npx-el olyan parancsokat lehet futtatni, amit egy adott, ami már valahol definiálva van neki most ez a Prisma könyvtárnak egy adott parancsa ez. Ezzel fogjuk az adott projektünket prizmássá alakítani. Ha erre nyomunk, akkor itt igazából leírja, hogy mit csinált, meg hogy milyen feladataink vannak. Inkább megmutatom listára. Hogyha valaki követi a parancsokat, akkor itt a parancsok.md fájlban elvileg le vannak ezek írva. Tehát létrejött ez most nem fontos, létrejött egy Prisma mappa a gyökérkönyvtárban, és ebben egyetlen egy fájl van, a schema.prisma. Ebben fogjuk leírni, hogy milyen sémája az adatbázisunknak. A Prismának egy saját nyelvén, ami amúgy elég furcsa egy nyelv. Én nem kapok színezést, ez azt nem tudom, de mindegy. Ebből annyi van benne, hogy Prisma Client.js a provider, ez nem fontos. Itt megadtuk, hogy milyen adatbázishoz fogunk csatlakozni, és akkor itt kell egy connection string, hogy hogyan csatlakozzunk az adatbázishoz. Itt most azt ajánlja, hogy egy környezeti változóval a könnyebbség a connection stringet, ami egész még volt, ezt ajánlom, csak .md-ből a legalján itt van ez a tudsz, ezt kell másolni. A főkönyvtárban van a parancsok md file, és ezt kéne ide az URL-hez bemásolni. Ez igazából egy ilyen Postgres-es URL, megmondja, hogy hol van az adatbázis. Az első két dolog ez a felhasználási jelszó, ami most mind a kettő Postgres lesz, hiszen ez a lokális adatbázisunk a kívülről nem elérhető, tehát itt most nem fontos, hogy ez eredményes jelszó legyen ennek. Nyilván productionben ilyen jelszót nem teszünk ki. És akkor a localhost 5432-n ez elérhető, vagy ott elérhető más adatbázisunk, ez a virtuális gépen mindig már fut automatikusan, a ticketing pedig az adatbázis neve lesz. De ezzel fog tudni csatlakozni az adatbázishoz a Prisma, meg az alkalmazásunk. És akkor itt kell most definiálni az entitásainkat, vagy a tábláinkat az adatbázisban. Most elsőként a boardot és a ticketet fogjuk definiálni. Egy adott táblát a modell kulcsszóval lehet definiálni, és utána a neve, mondjuk, hogy ticket. És remélem, ti kaptok ilyen
syntax highlight autocomplete-ot, mert én nem. Vagy de? És akkor itt fel kell sorolni a mezőket és a típusokat. Lesz először egy ID mezőnk, ez lesz az azonosítója. Ennek a típusa azt hiszem int lesz. Most egy számot fogunk használni az azonosítóként, és mivel ez ugye az elsődleges kulcs lesz az adatbázisba, ezt itt egy ilyen kukac ID-val fogjuk megadni. Valamint mi nem szeretnénk mindig kézzel kideríteni, mi lesz az azonosítója egy adott ticketnek, úgyhogy szeretnénk, hogy ezt automatikusan megcsinálná, ez pedig az történni. Nincs nekem ezt. De mindjárt. És nekem valamiért ez pedig futnak az extensionek. Ez egy függvény lesz, és ennek pedig nem is így kell szerintem, így kell. Fogunk adni, és az lesz az autó increment értéket fogjuk megadni neki. Mindjárt betölt a puskám, és akkor nem station. De majd visszatérünk, és akkor lesz még egyéb mezőit, például lesz egy neve a ticketnek, ez string lesz. Lesz még egy ilyen státus, vagy fázisa igazából. És viszont ide azt szeretnénk, hogy ez csak bizonyos értéket vehessen fel, ne bármilyen stringet, hanem csak adott előre ledefiniált dolgokat. Ezt nevezzük egy enumnak, vagy enumerációnak. Ezt így külön lehet definiálni a Prismában egy enumot, egy ticket phase enum, és ide csak felsorolunk dolgokat. Olyan lesz, hogy created, és in progress, review, és closed. Tehát igazából, és akkor ez így megvan, akkor a phase-nél fölvehetjük típusnak ezt a ticket phase-et. Ez most már egy ilyen valid típus lesz a sémánkon belül. Tehát ez a phase mező, ennek valójában az adatbázis szinten nyilván string n-varchar vagy ilyesmi típusa lesz, de csak ezt a 4 értéket veheti majd fel, ezt a Prisma nekünk garantálni fog, hogy más érték ne kerülhessen be ide. És akkor ide is érdemes meg felvenni egy default értéket, hogyha semmit nem adunk meg, akkor ez rögtön creative-be menjen a igen. És akkor még egy mezőt szeretnénk először is, ez pedig a created at. Az így mindig jól szokott jönni, hogyha egy adott entitásnak elmentjük azt, hogy mikor melyik időpillanatban lehet létrehozva. Ez szintén nekünk igazából semmi teher nem lesz, data lesz a típusa, hiszen ennek is tudunk adni default értéket, mégpedig azt, hogy now. Ha ezt így írjuk, akkor amikor létrejön a ticket, akkor a Prisma automatikusan be fogja szúrni az adott dátumot, és azt nem kell nekünk kézzel csinálni, meg ilyesmi. Jó? És akkor vegyünk még fel a táblának és a boardnak is a tábláját. Szintén egy modell lesz. Az ID sort azt igazából másolhatjuk, az pont ugyanaz lesz. Meg is lesz egy azonosítója. És lesz még egy címe, ami string. És mi lesz még? Ennek is lesz egy created-et, szintén másolhatjuk innen. Jó, és hogyha ez így megvan, akkor van igazából 2 táblánk, tehát még nyilván nincsen, de itt a kurva leírtunk 2 táblát, de ezek között semmilyen kapcsolat nincsen. Nyilván ezek nem ideális, azt szeretnénk, hogy minden egyes hibajegy egy adott boardhoz tartozzon, úgyhogy a kapcsolatokat kell még definiálni. Ha valamennyien találkoztatok már adatbázisokkal, akkor ez egy külső kulccsal lehet megoldani, ami azt jelenti, hogy minden egyes ticketben el fogjuk tárolni, hogy melyik táblához tartozik. Azaz felveszünk ide még egy board ID mezőt, ennek a típusa int.
azaz itt egy plusz mezőként eltároljuk annak a boardnak az azonosítóját, amelyiken rajta van ez a hibajegy. És hogyha ez ténylegesen, tehát igazából a Prismának itt még egy előnye, itt a kapcsolatoknál lesz egy nagy előnye, hogy adni fog majd egy könnyű megoldást arra, hogy ezeket a kapcsolatokat így bejárjuk, és ne kelljen join-os veleket írnunk, hogyha ilyennel találkoztatok majd már, hanem itt föl lehet venni a mezőnek így a boardot, aminek a típusa board lesz. Ugye ez az adatbázisból nem fog itt ténylegesen minden egyes hibajegynél oda mentőnél teljes entitás, de itt fölvesszük, és itt kell megadni egy ilyen relay segítőt. Ennek lesz egy pár paramétere, például az, hogy fields, ami egy tömb lesz, ahol a tömbben fel kell sorolni azokat a mezőket, amik ennek a kapcsolatnak a részei. Ezen a táblán belül ez a board ID lesz, a végén talán egyértelműbb lesz. Lesz még egy references tömb. Ide a másik táblában kell felsorolni azokat a kapcsolatokat, amin keresztül kapcsolódunk azokat a mezőket. Most az ID lesz, és érdemes még megadni egy on-meet kaszkádot. Már itt szól majd, mindjárt erre visszatérünk. Szóval ez azt jelenti, ez a relation dolog, hogy ezen a táblán belül a board ID mező, az valójában a board táblán az ID-re hivatkozik. Az on-delete kaszkád pedig azt jelenti, hogyha törlődik az adatbázisból egy board, akkor annak minden tikitje is vele törlődni fog. Mivel ugye itt most kötelező, hogy minden tikitnek legyen egy boardja, hogyha a board törlődik, akkor automatikusan törlődni fog vele az összes tikit is. És akkor itt már Prisma, hogy valami nem jó. Ugyanis, hogyha felveszünk egy ilyen kapcsolatot, akkor azt mindig mind a két táblában fel kell venni. Tehát a boardban fel kell venni egy tickets mezőt, aminek a típusa ticket tömb lesz, és így igazából ennyi. Nyilván szintén ez megint a tickets mező nem lesz benne az adatbázisban, ezt a Prisma fogja nekünk feloldani automatikusan, hogyha azt szeretnénk. Azt sikerült úgy utána írni. Nyilván attól, hogy ezt így most leírtuk, attól az adatbázisunk nem változott meg hirtelen, nem jöttek létre benne a táblák, az továbbra is üres még. Ahhoz, hogy ez megtörténjen, az egy úgynevezett migrációt kell futtatni. Ez a migráció lesz az a lehetőség, ahogyan tudunk szinkronizálni a kódunk és az adatbázis között. Ugye mi azt szeretnénk, hogy az adatbázisunk mindig úgy nézen ki, ahogy ebben a schema.prisma fájlban létezik, és amikor lefutunk egy ilyen migrációt, akkor fog ez a szinkronizáció megtörténni. Hogyan is fog ez megtörténni? SQL scriptekkel, de ezt nem nekünk kell megcsinálnunk, hanem a Prisma-t csinálunk helyettünk. Most a terminálban beírunk egy olyat, hogy mpx prisma migrate dev. Ezzel így egy ilyen fejlesztő migrációt fogunk létrehozni. Amikor ezt lefuttatjuk, akkor megnézi a Prisma nekünk, összehasonlítja a jelenlegi adatbázisnak a sémáját azzal, ami a mi sémánkból le van írva, és azt látja, hogy teljesen más, hiszen a jelenlegi adatbázisunk üres, itt meg föl van véve egy csomó minden, és ezt észrevette, egy migrációt fog nekünk generálni, és ezt pedig el kell neveznünk, igazából teljesen mindegy mi a neve, és legyen mondjuk init. Ezt megadjuk, akkor ezt meg tudjuk nézni itt a Prisma mappában létrejött egy migrations mappa, ezen belül még egy mappa, és itt van ez a migration.sql script, aki látott már értheti, aki nem, az nem probléma, ebben most kell ebben érteni. Lényeg, hogy itt van a tényleges parancs, amivel létrejön a tábla, két tábla, constraintek, meg minden egyéb, és ezt nekünk most mutatta, tehát az adatbázisunkban ezek most a táblák itt tényleg létrejöttek. Innentől tudunk majd bele adatokat illeszteni. Jó. És akkor itt még
Igen, itt nem is 100%, hogy kell, de az biztonság kedvéért az első migráció után érdemes kiadni ezt a parancsot. Férjen. MPMI kukac Prisma per client. Most, hogy az adatbázisunk már van egy sémája, ez a Prisma client csomag itt a mi saját adatbázisunk alapján fog ráállódni. Tehát ebben Prisma létrehoz típusokat, amik megegyeznek a mi adatbázisunkban definiált tábláknak a felépítésével, illetve az egyes metódusokat is úgy készíti el, hogy azoknak a tárgyszép típusai úgy legyenek, hogy ezek a mi tábláinkhoz az ilyenek igazából. De ezt autocomplete-be, TypeScript-be, igazából autocomplete lesz a lekérések írásában, ami elég nagy könnyebbség lesz. Jövőben vissza akarunk jönni a sémához, és valamit változtatni akarunk ezen, hogy mégse ilyen mezők legyenek, vagy mégse az, akkor mi azt megcsináltuk, lementettük a fájlt, utána mindig egy ilyen migrációt létre kell hozni, hogy mások, tehát egy szinkronban legyen az adatbázisunk azzal, amit le van írva. Jó. És akkor még egy utolsó dolog kell az, hogy ezt majd tudjuk használni a kódunkból. Ehhez a src per app modulba fogunk menni. Ez csak egy kis konfiguráció. Ugye itt látjuk az app controller meg app service itt van definiálva, illetve maga az app modul beimportálja, azt mondjuk nem importált be, létszi. Ez elvileg nincsen ott, csak nekem már kétszer csinálta. És ide kell még fölvenni a Prisma modult, azt a Nest.js kötőjel Prismából kellene importálni ezt a dolgot, és ezen egy for root hívást, és ebbe a függvény hívásba kell egy ilyen kapcsolatzárójel, és írja ki, is global 2.ru. Ez most igazából annyit csinál, hogy ez a Nest.js Prisma package ad nekünk egy ilyen Prisma modult, amiben van egy Prisma service, amit ezzel az isGlobal true dologgal, hogyha ezt definiáljuk az app modulban, akkor az alkalmazásunkon belül bárhol hozzá fogunk férni egy ilyen Prisma servicehez, és ezen tudjuk majd a tényleges adatbázis parancsokat kiadni. Van esetleg kérdés ez, vagy elakadt valaki valahol? Egyébként egy olyan, most van a vége a második fejezetnek igazából, hogyha valaki elakadt, akkor most, hogyha a chapter... Nem, a chapter 3-hoz kell már ugrani. Chapter 2-t azt kihagytam, de az nem volt fontos, mert a fájgenerálás után volt. Igen. Hogyha valaki amúgy nem akar, mit tudom én, nem működik semmi, mert most nem is láthatok még, hogy működik-e mondjuk, de várjunk a terminál. Igazából, hogyha a migráció generálás lefutott, akkor jól csinálod. Tehát, hogyha a Prisma sémában van valami syntax error, akkor az nyilván nem futott volna le a migráció. Jó, hogyha valakinek mégsem működne, és amúgy nem akarja ezt később debugolni, és nem akarod a komitolásra, akkor itt erre a discard all changes-re rám kattint, akkor minden változtatása törölve lesz, és utána megint tudsz szépen branchet váltani, és a chapter 3-ra változ, akkor elvileg ott leszel pont, mint mi. De hogyha ezt miután a chapter 3-ra változ, utána viszont a migrációs parancsot megint ki kell adni a next npx prisma migrate dev. Illetve a chapter 3-ból ez a rész kimaradt. Nem tudom, van aki ezt csinálja, de akkor ezt be kell írni. Jó, de akkor ezt most elég elment az idő, de akkor most kezdjük ténylegesen használjuk ezt az egész dolgot, tehát ténylegesen építsünk, amit az adatbázisból is fog menteni. És legeneráltuk már korábban a ticket resource-ot, azonban ugye ahhoz, hogy egy ticketet létrehozzunk, ahhoz először kell egy board is. Szóval először inkább a boarddal kezdjünk, ne a tickettel. Azaz, most megint generálnak egy resource-t, nest.js boards,
Már ezzel sokkal könnyebb lesz kezdeni, és majd később a ticket részét hozzá rakjuk ennek az egésznek. NASG Res Boards, fog megint és megint szeretnénk, hogy generáljon nekünk student pointokat, és most megint létre fog jönni a boards, az controller, service és module, és ezekben most ténylegesen már el is fogjuk kezdeni implementálni a dolgokat. Nest G Res Boards. Nest G Res Boards. Boards controller az nagyjából rendben van, majd erre visszatérünk, de először a Boards service-ben ide szeretnénk először jutni, hiszen itt lesznek a tényleges adatbázis műveleteink, és akkor ahhoz, hogy tudjunk adatbázis műveleteket létrehozni, ahhoz itt megint a dependency injection-t fogjuk használni, azaz fölveszünk egy konstruktort, és ebben a konstruktor paraméterként fogja kapni private read only, de ez nem is annyira fontos, legyen neve Prisma, és a típusa pedig Prisma Service. Ezt a Prisma Service-t ezt a Nest.js Prismából kellene importálni. És a törzse pedig üres a függvénynek. És akkor ezt a Nest.js nekünk mindig el fogja intézni, hogy egy ilyen Prisma objektum itt legyen, és ezen fogunk tudni parancsokat hívni. Jó, legegyszerűbb mondjuk a find-all lesz, ami azt lehetné, hogy az összes táblát visszaküldje az adatbázisból. Ugye ez SQL-ben select csillag from boards, valami ilyesmi lenne. Nekünk most annyi lesz, hogy this.prisma, ugye ez az objektum, amit az osztály változója, és ezen először is minden egyes táblán objektum tehát board, meg egy ticket. Most a boardot szeretnénk használni, hiszen ezen hívunk műveletet, és ezen a find many műveletet szeretnénk. És ez egy függvény. És ez, hogyha nem kap semmilyen paramétert, a find many, akkor vissza fogja küldeni az összes rekordot ebben a táblában. Jó. De ugye ezt most ne felejtsük el, ez a find many, ez egy adatbázis lekérdezés. Igazából ez egy promise lesz, egy promise fog visszaadni, most a Prisma saját típust definiál, de ez egy promise, tehát ez egy aszinkron hívás. Itt most a finalban pont annyira nem szükséges amúgy, de csak hogy lássuk, nevezzük ezt el async és övételjük ezt a hívást. De utána semmilyen más sor nincsen, azért erre most itt nincs különösebb szükség, de majd ez máshol fontos lesz. Mondjuk a find want, ahol egy adott azonosító alapján szeretnénk lekérni egy darab boardot. Szintén this.prisma.board, és akkor itt pedig a find unique metódust szeretnénk használni. Ez mindig egy boardot fog visszaadni, és ennek már muszáj valamilyen paramétert adni, hogy melyiket szeretnénk. Ilyen kapcsolós zárójelben lehet felsorolni a különböző parancsokat, és akkor itt igazából ilyen SQL kulcsszavak fognak előjönni, ha Ctrl Space nyomtak, akkor a where meg a select ismerés lehet. A where-rel tudunk szűrést alkalmazni, és akkor ezen belül megint egy ilyen objectet kell csinálni, hogy milyen mező szerint szeretnénk szűrni. Itt most nyomtak egy Ctrl Space-t, akkor itt látjátok, hogy feladja lehetőségnek az ID, created tickets vagy title mezőket. Ugye ezek azok a mezők, amiket definiáltunk a board entitáson. Ezt a Prisma tudja, hogy milyen mezőink vannak, és ez tök király. És akkor azt szeretnénk, most az ID alapján szeretnénk azokat az azonosítójú táblát, aminek az azonosítója ID, amit ugye paraméterként kaptunk. Kis TypeScript szépség, hogyha ilyen objektumot hozunk létre, hogy id2.id, ahol ugyanaz a kulcsnak a neve meg a változónak, amit beadunk, akkor ez a rész így elhagyható. Ő nem még space-eket szeretne. Nem csinálom meg automatikusan. Jó, és akkor ez most vissza fog adni egy darab boardot, ezt most nem írja ki szépen a TypeScript, viszont
hogyha ez az ID ez nem létezik, tehát olyan ID írunk be, ami nem létezik a adatbázisban, akkor erre már inkább visszatérünk erre. Nézzük meg a create-et, itt még egy érdekes dolog van, itt egy ilyen create board DTO típus van, ezt most egyre töröljük, ez még ilyenünk nincsen. Ugye amikor létrehozunk egy új boardot, akkor a felhasználónak valamilyen adatokat adnia kell ahhoz, hogy létrehozzuk nevét, meg egyéb dolgokat, amiket fölvettünk. És a Prisma-nak egy király dolga, hogy generálunk típusokat is, tehát TypeScript típusokat, amiket tudunk itt használni. Mondjuk legyen data a paraméternek a neve, és a típus pedig úgy használni, hogy Prismát kell először Prisma clientből importálni. Itt egy tabot nyomunk, és akkor a Prisma client importálva van, és ezen egy pont, és az lesz a neve board create input. Ugye megnézzük, hogy a típuson mi van, akkor azt fogjuk látni, hogy van egy title, van egy created at, ami nullable, tehát ezt nem muszáj kitölteni, hiszen ennek volt default értéke, azaz, hogyha nem adjuk meg, akkor a Prisma oda fogja generálni igazából a jelenlegi dátumot, illetve van még egy ticket színnek, ami bonyolult van, de ez nem fontos, ezt most nem fogunk alapból megadni itt. És hogyha ezt megkapjuk paraméterként, akkor ezen megint csak prisma.board, most pedig a create metódus fogjuk hívni, ennek szintén ilyen kapcsoló zárójelbe kellnek a paraméterek. Itt most a data nevű helyen kell megadni azt, hogy milyen adattal szeretnénk létrehozni ezt a boardot. És itt most megint ugyanúgy neveztem a paraméter, mint a kulcsot. Ez igazából megint rövidíthető erre, hogy data. És akkor, ha már láttuk ezeket a szép Prisma típusokat, akkor használjuk ki a visszatérési értéket, ezt mindig érdemes megadni egy függvénynek, hogyha tudjuk pontosan, hogy mi az, mert amúgy nem biztos, hogy nem mindig egyértelműen kitálható a TypeScriptben, illetve nekünk is egyszerű, hogy ezt jól látjuk. Hívjuk ezt a függvényt is ugye async-nek, mert igazából az, és övételjük ezt csak a látszat kedvéért. És akkor a visszatérési érték az egy promise lesz, méghozzá ilyen típusú promise, ugye ezt alapból nem tudjuk, de ha megnézzük a Prisma dokumentációt, akkor megnézhetjük, hogy a create metódus az vissza fogja adni azt a board objektumot, amit létrehozott. Tehát itt most egy board fog visszajönni. Ugye így nyitunk, hogy board, akkor ez elvileg a Prisma clientből lehet importálni egy ilyen típust. Ezen ugyanazok a mezők vannak rajta, amiket definiáltunk mi a sémában. Jó. Igen, és ha ez megvan, akkor érdemes lesz ezeket a visszatéréseket máshol is felvenni. Ez kacsacsőr, igen, generikus paraméter igazából. Érdemes máshol is felvenni a visszatérés értéket. Ugye most itt boardot írtam be, rögtön hírja, és ez nem valós, mert ez több boarddal fog visszatérni, tehát board tömböt kell ideírni. Findvannál jó lesz a board. Erre majd mindjárt vissza fogunk térni a findvanra. És akkor az update, ugye itt megint kelleni fog egy ilyen, megint ilyen adat. Ezt megint hívjuk datának, és itt most egy másik típus lesz, prisma.board update input. Ez annyiban különbözik a create input-tól, hogy ezen a title mező is nullable, tehát még a title-t se kötelező megadni, hiszen ez most egy olyan metódus lesz, ahol lehet csak egy adott mezőt is frissíteni, tehát az mindegyik igazából egy is lesz kötelező. Akkor itt és legyen async és await. This.prisma.board.update. És akkor itt most kettő dolgot is össze kell kombinálni. Először kell azt választani, hogy melyik boardot szeretnénk update-elni.
Itt most megint a var szűrő fog jönni, ugyanúgy, mint a find one-nál. Var, és akkor ide csak így id 2.id, de ez rövidítve csak ennyi. Ezzel az azonosítóval szeretnénk update-elni, és mire szeretnénk frissíteni, azt pedig a datába adjuk meg. Ja, tudom, a kettős data, ami csak ennyire, tehát igazából. Ja. Akkor a remove, az már egyszerű lesz, ez pedig, és övételjük, is.prisma, board, delete, és akkor itt megint ugye azt kell jelenteni, hogy melyiket szeretnénk törölni, tehát megint egy var szűrés lesz, és id. Jó, ez a két második metódus szintén mindig egyetlen egy boarddal fog visszatérni, úgyhogy ezt is oda másolhatjuk a visszatérési értéket. De nincs ott az se a világ vége. Jó, és akkor a board service az így kb. Kész, egy első verziója. A board controllerre kell kicsit még visszamenni. Itt a create meg az update-ben ugyanúgy ezek a create board DTO típusok vannak ott. Ezt írjuk át, mert ezeket most még nem használjuk. Ugye itt ugyanazokat a prizmás típusokat fogjuk használni, mint a service-ben. Prisma először importálni kell a Prisma clientből. Prisma.board creating. És ezt adjuk tovább a board service függvényének. És az update-ben ugyanígy. Data board. Ja, Prisma.board. És ezt adjuk tovább. Jó. Sikerült követni, ami nem sikerült. Ha valami kérdés van, akkor nyugodtan mondjátok. De elvileg még mindig fut a szerveretek. Debug konzolban tudjátok nézni. Ha is minden zöld, akkor szintaktikailag is helyes minden, és ezt nem kiabál semmi miatt, és ez a szerver fut, és most ki tudjuk próbálni ténylegesen mi történik itt. Itt a bal oldalon egy Thunder clientnek lennie kell nálatok, aminek egy ilyen kis, most nem jelenik meg nálam, de egy ilyen villámos ikonja van, ez a Thunder client. Az arra lesz jó, hogy ezzel tudunk HTTP kéréseket igazából indítani a saját szerverünk felé, amivel ki tudjuk próbálni. Nyilván ugye a get kérést azzal is tudunk kiindítani, beírjuk a böngészőbe. Talán lehet, hogy jobb is, hogyha így kezdem először. Ugye itt van a szép URL-ünk, ez a per hello, ez most nem fog kelleni, hanem a per boards-ot, ha meghívjuk, akkor ha minden itt egy ilyen üres tömböt kell kapnunk, ami elég semmit mondó, de hát most az adatbázisunk nyilván üres, tehát ez igazából ez, amit szeretnék látni. Aki ezt látja, az jól csinált mindent. Ugye mondjuk egy adott táblára szeretnék elkérdezni, akkor ugye per után tudunk írni azonosítót, és ide bármit írunk, akkor valamit semmit nem fogunk kapni, aminek megvan az oka nyilván, mindjárt meglátjuk, hogy miért. De mivel nincsen benne
egyetlen egy tábla se, azért nem is vártuk azt, hogy itt most valami értelmes dolgot fogunk kapni, de azért valami hibaüzenet az jól jött volna, a semmi az nem a legjobb hibaüzenet. Úgyhogy nézzük meg, mi történt itt. Ugye most a board service-ben a find van az, ami lefutott, és ez csak visszaküldte ezt, ami a find unique-nak történt. Most egy olyan ID kapott ez a find unique hívás, amire nem volt válasz. Ilyenkor a Prisma a null értékkel tér vissza, és mi most egyszerűen ezt a null értéket továbbadtuk a kontrollernek, a kontroller pedig visszaküldte a nullat a szerveren, és így semmi hibaüzenet nem volt, hanem egy üres oldalt látunk. Szóval ezt itt most ellenőrizni kéne, azaz el kéne menteni egy változóba, hogy mit kapunk itt vissza. És ezen egy ilyen checket csinálunk, hogy ez a board, ez egyenlő. Ha egyenlő a nullával, tehát a nullal, ami egy ilyen kintett típusa vagy érték a JavaScriptben, akkor egy exception fogunk dobni, throw new not found exception. A not found exception Nest.js commonban található előre elkészített exception osztály. Hogyha ilyet dobunk, akkor automatikusan 404-es válaszsal fog visszatérni a szerver, és nekünk nem kell különösebben ezen konfigurálni. Itt lehet írni egy hibaüzenetet, hogy board not found, mondjuk. Jó, és ha viszont nem nulla volt a board, akkor vissza returneljük ezt. Ja. Itt most nagyon fontos az, ami így elsőre nem lehet egyértelmű, de most itt elkövettem egy súlyos hibát, ugyanis ez a find unique, ez egy promise-szal tér vissza. Ha megnézzük, hogy mi van a boardban, abban egy promise van, most ezt Prismának ilyen saját típusa van erre. Itt nem a tényleges adata van benne a boardnak, hanem egy promise, egy ígéret arra, hogy itt majd lesz valamikor valami, és ez soha nem, úgyhogy ez soha nem fogja ezt az exception-t eldobni. Azt szeretnénk, hogy megvárjuk azt, hogy ez az adatbázis lekérdezés lefusson, és utána nézzük meg, hogy az nulla. Tehát async-re tesszük a függvényt, és övéig teljük ezt a hívást. Ilyenkor már ebben a board változóban a tényleges board objektum lesz ott, hogyha volt. Ha nem volt, akkor pedig a null lesz ott, és returnölünk És hogyha ezt most lementjük, és újra lefutatjuk ugyanezt a kérést, akkor egy ilyen 404-es hibaüzenetet fogunk látni, ami hát nem a leggyönyörűbb, de legalább többet ér azért egy üres válasznál. És akkor csak, hogy még lássunk valami értelmes dolgot is a mai alkalommal, a Android client, ami nektek valószínűleg egy villámtovábbra is a logóján, és nem egy semmiség van itt, de itt a bal sávon lehet kiválasztani. Itt egy new requestet indítatok, akkor meg fog nyitni a VS Code egy ilyen oldal, és ide kellene beírni az URL-t, ahol fogunk küldeni egy requestet. Ez HTTP, nem kell az S. Localhost 3000, ugye itt fut az alkalmazásunk, ez így a saját virtuális gépen belül fog futni, szóval itt tudjuk a localhostot használni, és a per boards-ra fogunk küldeni egy post requestet, ezzel fogunk létrehozni egy tényleges táblát, és akkor itt a body-ban kell megadni szóval milyen adatot szeretnénk küldeni. Ugye ez a request body lesz, ahol bármilyen tetszőleges adatot lehet küldeni, most ugye JSON-t fogunk küldeni. Mit kell küldeni egy boardnak? Ugye ezt igazából ezen a board create input ilyen dolgot vár a szerverünk, szóval ezt szeretnénk küldeni. Title-t, esetleg egy create-et, esetleg tickets-et. Itt most még csak title-t fogunk küldeni. Tehát itt JSON, tehát idézőjelbe kell rakni. Title, első tábla. Ha ez így megvan, akkor rávegyünk a sendre. És itt a másik oldalt, tehát kicsit szebben látjátok, hogy mi lett a válasza a szerverünknek. Ugye ezt most a mi szerverünkhöz futott be. Ha mindent jól csináltuk, akkor itt egy 201 created válasz jön vissza, és visszakapjuk az adott táblának az adatait. Eredményként azonosítója az egy lett, a created pedig most a mostani dátum ilyen isostring formában, valami olyasmiben. Jó, és akkor ezen mondjuk most megfutatjuk ezt a getFind-olt, vagy a boards 1-et,
a board most vissza fogja adni azt az egy táblát, a sima per board vissza fogja adni egy tömbben azt az egyet, hiszen csak az van benn, és akkor mondjuk ki lehet még próbálni, hogy ugyanezt itt egy delete kérést hívunk a boards per egyre, akkor az 200 oké, és visszaküldi azt, de most lefut a getet, akkor megint egy üres tömbünk lesz, hiszen ki lett törölve a tábla. De most tudom, a végén begyorsultam, csak azért, mert már elszaladt az idő. Akkor igazából, hogyha ez így nektek nem működik, akkor nyugodtan otthon esetleg lehet vele szórakozni, hogy ez működjön, illetve hogyha a Chapter 4 branch-án van az a állapot az alkalmasság, amit én most írtam, remélhetőleg, és innen fogjuk következő alkalommal folytatni, hiszen igazából ez így még túl messze nem jutottunk, még túl sok értelmes dolgot nem csináltunk. De a következő dolog az nyilván az lesz, hogy a ticketnek fogjuk megcsinálni ugyanezt a részét nagyjából. Ez nagyon hasonló ahhoz, amit ma is csináltunk, úgyhogy ha van időtök és szeretnétek ezzel foglalkozni, akkor otthon meg lehet próbálkozni. Ugye létezik a ticket control és a ticket service, ebben kell nagyon hasonló dolgokat csinálni, mint amit most itt a boarddal is csináltunk. És akkor már ugye a kettőnek az összekötése lesz egy kicsit érdekesebb. Valaki nem csinálja, akkor ezt ugye meg fogjuk nézni a következő alkalom elején. Jó. Jó, ez itt most nem egészen valid. Idáig nem jutottunk el egészen, de majd el fogunk ide is egyszer jutni. Illetve a óceános feladatok, azok se ezek egészen, bár például az, hogy törjétek el az alkalmazást, ez most is egy jó feladat. Próbáljátok olyan kéréseket hívni, vagy küldeni az alkalmazás felé, amire hasonlóan rossz válaszokat küld, mint az előbb, amikor semmit küldött, és esetleg 500 küld, akkor szintén találtatok egy olyan helyet, ahol a hibákat nem kezeltek rendesen. És akkor igazából a következő alkalom az már jövő hétfőn lesz, tehát most egy kicsit korábban, mint eddig. Ott ezt fogjuk folytatni igazából, és egy kicsit tovább haladunk, validáció, hibakezelés, ilyesmi lesz, illetve összekötjük a kettő, vagy lehet, hogy a három entitást is, hogy értelmesek legyenek. Illetve jövő héten már kezdődik a Spring és a React kurzus is, mind a kettőt ajánlom mindenkinek a figyelmébe, majd menni fog e-mail a pontos infokról azokkal kapcsolatban. És akkor, ahogy múlt héten is, most is, ja, igen. Igazából, ha bezárjátok és semmit más nem csináltok, akkor is azt hiszem 30 napig meg fog maradni benne minden változtatás, de ajánlom, hogy egy commit és egy push-ot csináltok, commit sync change, de akkor biztos, hogy meg fog maradni, de ha nem csináltok, akkor sem fog következő alkalomig elveszni, egész biztos vagyok benne. De ha mégis elveszne, akkor pedig ugye vannak branchek, onnan tudtok indítani, és akkor igazából nem lesztek lemaradva. Ja, igen. És akkor várunk mindenkit 15 perc múlva a gyűlésünkön, ahol ti is nyugodtan jöttek és megnéztek, hogy hogyan zajlanak az ilyen gyűléseink. Igazából kicsit beszélgetünk arról, hogy milyen projektjeink vannak, hogyan haladtak a héten, illetve milyen feladataink lesznek a következő hetekben. Ha nincs egyéb kérdés vagy kérés, akkor köszönöm szépen a figyelmet, és hétfőn találkozunk a ugyanígy következő alkalommal.